Sziasztok! Ebben a videóban a DM-ben kapható bio készételeket fogjuk megkóstolni, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem! Én nem tudom, ti hogy vagytok ezzel, de én a DM-be leginkább az egészségügyi termékek miatt szoktam járni, viszont a minap voltam az egyik DM-ben, és feltűnt, hogy ez a biotermék, amit ők ugye árulnak, ennek most már egy külön hatalmas fal volt dedikálva, így természetesen sokkal jobban szembe tűnt, hogy vannak ezek a termékek. Megmondom őszintén, én ezek közül még soha nem kóstoltam semmit, nem csak a készételeket, de úgy bármelyik másik úgymond bio terméküket, viszont egyrészt én sem főzök mindig, szeretek új dolgokat kipróbálni, mindig jó, hogyha vannak itthon olyan termékek, ételek, amiket pikpak el lehet készíteni, úgyhogy ezért is esett most ezekre a választás. 5 darabot fogunk megkóstolni, kezdjünk is bele. Első körben az egyik étel, amit megkóstolunk ma, az a chili sin carne. Ahogy a neve is mondja, nem tartalmaz húst, ezek ugye mind bio-vegán termékek. A másik pedig ez a Linzendal nevű termék, ami ugye egy ilyen köris lencse, krumplival. Na, a körislencse el is készült, kóstoljuk meg. Hú, nagyon finom. Nagyon jó a fűszerezése. Épp, hogy egy picit pikánsnak mondanám, de egyáltalán nem túl erős. Nagyon jó, meg nem... Attól félek mindig, amikor ilyen nagyon sokáig áll valahol egy étel, hogy most a lencsélén is, hogy nagyon puha lenne, de tök jó az állaga, és nagyon finomak az ízek. Az, hogy ez majd mennyire lesz elég, és mennyire fogok jól lakni vele, ezt a végén megtudjuk. A következő a chilisbab. Ennek is van egy kis erőssége. Lehet, hogy ez amúgy csípősebb, hát jó, chilisbab. Egyértelmű, hogy csípős kell legyen, de ugye csípősebb, mint az indiai, úgyhogy ez jó választás volt a férjemnek, ez majd az övé lesz. Nekem egy picit paradicsomos, tehát nagyon érezni ezt a paradicsomos savasságot. Nálam, amit én szoktam csinálni, ez nem annyira dominál, de ettől függetlenül ez egy nagyon finom étel. A bab is olyan, hogy jó állaga van, hogy nem ez a pempős állag, amit a gyerekek esznek. A lényeg, hogy nagyon finom, van benne kukorica, ha jól látom, répa, illetve nem tudom, hogy a hús helyett mi az, ami itt úgy benne van, tehát látszik, hogy van benne még valami, de azt én nem tudom beazonosítani. Ettől függetlenül finom, ez egy kicsit nagyobb adagnak tűnik, mint a lencse, de nem sokára kiderül, hogy elég volt-e a férjemnek. Szóval megettük mindkét ételt, összegzek is, amíg még frissek az emlékek. Én ugye a lencsét ettem, amit elfelejtettem mondani, de majd mindegyik ételnél kiírom azt, hogy hány gram és hogy mennyibe került. Ez 280 gram volt. Én jól laktam. Lehet, hogy egy picit tudtam volna még enni, de én azt gondolom, hogy ha te nagyobb étkű vagy, akkor mindkét ételt igazából rizssel vagy ugye kenyérrel ki tudod egészíteni, hogy egy kicsit jobban lakjál. A chilisbab, amit a férjem evett, idézzem, jól lakott most, de egy óra múlva lehet, hogy meg kell lenni egy banánt. Ő azt tette még hozzá, hogy egy kicsit neki sós volt, és ő is úgy gondolta, hogy az a paradicsomos savasság az egy picit erősebb volt, viszont nagyon tetszett neki a csípőssége. Tehát, hogyha te
szereted a csípősebb, fűszeresebb ételeket, akkor mindkét étel ennek teljesen megfelel. Na de, nincsen vége itt a videónak még. Jövök a következő nap, amikor folytatjuk a kóstolást. Új nap, újabb 2 ételt fogunk kóstolni. A mai napon a választás a borsós 1 táléterre esett zöldségekkel, ezt én fogom megenni, majd az egészet, de természetesen mindegyiket megkóstolom. Illetve a zöldséges raviolira paradicsomszósszal, ezt a férjem fogja megenni. Most ugye itt az lesz a nagy kérdés, hogy ezek a zacskós ételek, ezek a kisebb adagok, a konzervételek meg 400 grammosak, tehát most pont fordítva esszük úgy, ahogy általában ugye szoktuk, de akkor lássunk is neki, és kóstoljuk meg. A ravioli el is készült, kóstoljuk meg. Nem lesz a kedvencem, méghozzá azért, mert én nagyon ritkán veszek amúgy ilyen előre elkészített raviolikat a boltban is, amik sőt ilyen szárítottabb formában vannak, és itthon kell kifőzni, mert nekem a töltelék, ami benne van, az nagyon mű, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Ugye van benne egy ilyen kis kockadarab, ami nem tudom ízben egyáltalán megfogalmazni, hogy milyen íze van, nem ad hozzá semmi pluszt szerintem, illetve a paradicsom is inkább savasabb nagyon, tehát hogy most nem azt mondom, hogy kellemetlen, meg fogjuk enni, nem erről van szó, de ez az egyik oka annak, amiért én ilyen töltött dolgokat nem nagyon szoktam venni a boltban. A tészta állaga, az azt mondom, hogy még rendben van, tehát hogy nem túl puha, nem túl kemény, az úgy oké, de ez nem lesz a kedvencem, és valószínűleg fehér pólót felvenni egy paradicsomos ételhez nem a legjobb ötlet volt. Úgyhogy örülök, hogy ezt a drága férjem választotta, és neki kell majd megennie. Nézzük, milyen lett a borsóleves. Folytassuk a borsó. Hát nem tudom, hogy levesnek hívjam-e, vagy főzeléknek, ez valahol a 2 között van. Amit látok, az az, hogy van benne répa, meg szerintem krumpli, de majd kiderül, hogyha megkóstolom. Másfajta zöldséget nem vélek felfedezni, de akkor lássuk is, hogy milyen. Nem rossz az ízvilág, tényleg inkább ilyen zöldborsó főzelékhez hasonlítanám, aminek úgy plusz zöldséges íze van, úgyhogy nem hazudik a felirat a dobozon. Elvileg az egyik legkedveltebb termék ez a borsóleves vagy főzelék. Nem mondom, hogy vennék megint, 1 tál ételnek most így teljesen rendben van, ezt is, hogyha az ember ugye fel akarja dobni, akkor akár kenyérrel is eheti pluszban, hogyha ugye jól szeretnél lakni vele. Jövök vissza mindjárt, hogyha megettük mindegyiket, hogy elég is lett-e, vagy sem. Szóval, konklúzió, miután megettük mind a borsólevest, vagy főzeléket, meg a raviolit. A borsóleves nekem bőven elég volt, sőt az utolsó 3-4 kanállal már a férjem ette meg. A végére még azt vettem észre, hogy sokkal erősebben bors íze van, és ezáltal az úgy nagyon domináns volt, tehát hogy abból egy kicsit lehetett volna kevesebb. Amúgy összességében rendben volt, de eddig nem ő a kedvencem, amit kóstoltunk.
A raviolinál meg azt a trükköt használtuk, hogy reszeltünk rá sajtot, és ezzel egy kicsit azért jobb íze lett, meg hát feldobta az ételt. Az viszont ugye azért nem volt teljesen elég a férjemnek, úgyhogy örült, hogy én meghagytam valamennyit. Tehát a 2 étel együtt nekünk így rendben volt, már csak egy van vissza. Azt viszont, mivel az is zacskó, úgy döntöttem, hogy most kivételesen mikrózni fogom, úgyhogy lássuk, hogy az hogyan néz ki. Vacsoraidő, és nem rögtön a borsófőzelék és a ravioli után eszem ezt, és a videó végéig sem sikerül kimondanom jól azt a szót, hogy ravioli. A lényeg, hogy az utolsó étel, amit megkóstolunk, az a bulguros, kinoás, zöldséges mix. Ettől várom úgymond a legkevesebb ízbombát, ami érni fog. Kíváncsi vagyok, hogy hogyan van fűszerezve. Ezt most kivételesen a mikróba fogjuk rakni. Kicsit ki kell nyitni itt a tetejét, és 1 percre kell berakni a legmagasabb hőfokon. Hát lássuk, hogy ez úgy megmelegszik-e. Hát kinézetre egyáltalán nem az, amit a tasakon látok. Nem számítottam arra, hogy egy kicsit ilyen lecsós-szerű illata van, tehát hogy inkább ez a picit szaftosabb irányba akarna menni, tehát nem az a száraz ilyen zöldségkevert. Van benne répa, van benne lencse, legalábbis amit így ki tudok venni, és igen, látszik az, hogy van benne quinoa is, meg bulgur. Hát kóstoljuk meg! Ízre talán ez a legjobb eddig, viszont az állaga, azt úgy nem tudom hova tenni. Annyira puha, hogy már szinte, mint hogyha pempőt ennék, de tényleg, de közben meg nagyon jó ez az ilyen fűszeresebb lecsó íze van. Ahhoz képest, hogy azt gondoltam, hogy ennek semmilyen íze nem lesz, ahhoz képest ennek van a legjobb íze, viszont állagra egyáltalán nem jön be. Adjunk még egy esélyt. Van benne egy valami, ami nem keményebb, hanem annak úgy van állaga. A többi mindig rögtön szétmegy az ember nyelvén. Íz szempontjából ez volt a legjobb, viszont hogyha választanom kellene az 5 közül, akkor nekem a lencsés volt az, ami nagyon ízlett. Nem tudom, hogy ezek alapján, amit láttatok, nektek melyik tetszett a legjobban, vagy melyiket kóstolnátok meg esetleg a jövőben. Írjátok meg kommentben mindenképpen, vagy azt, hogy esetleg mi az, amit megkóstoljak másik bolttól esetleg, amik ilyen saját márkás termékek. Kíváncsi vagyok a véleményetekre. Addig is, hogyha tetszett a videó, akkor mindenképpen lájkold, és hogyha nem szeretnél lemaradni a következő videókról, akkor iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!